Hello mindenkinek, Sóti vagyok, és nem más jön, mint egy kis Scrap Mechanics, annak is igazából a bevezető videója. Ez az első kis rövidke kis videó, igazából csak az lesz, hogy elmondom mi a játék, mi az előzménye a játéknak, és hogy jelenleg mit csináltam eddig. És a következő, azaz az első részben fogunk neki kezdeni, az első dolognak, amit megépítünk. Mostanukban éppen is szerencsétlenkednek, láthatjátok, jelenleg a legösszetettebb szerkezetem. Ugye nyilván ebben a játékban egyre és egyre inkább összetettebb szerkezeteket épít az ember, arra van a játék. Jelenleg ez a max, amit kihoztam, ennek egy továbbfejlesztett változatát fogjuk megépíteni az első részben, de még ne szaladjunk előre. Beszéljünk egy picit arról, hogy mi is az a Scrap Mechanics, honnan tudok én róla, bla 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 egyéb, hát a szokásos bevezető dolgok. Nos, ez a játék nem más, mint egy ilyen kreatív, építgetős játék, annyiban tér el az eddigiektől, hogy itt alapvetően a mechanikákra van kihegyezve a hangsúly. Lehet ajtókat építeni, lehet egész házakat építeni, de főleg ami a lényege ennek az a mozgó szerkezetek építése, kezdve a nagyon primitív és egyszerű, de működő kocsitól, mint például ez, egészen komolyabb, komplexebb dolgokon át. Volt már olyan, aki megépített, nem tudom, egy X-Winget, meg egy AT-AT lépegetőt, meg ilyeneket is. Nyilván nem szuperálnak tökéletesen, de úgy nagyjából működőképes állapotba hozták őket. Ja, úgyhogy alapvetően erre jó ez a játék. Én erről a játékról először még tavaly évvégén hallottam, ahol is egy külföldi YouTube-os a 2016 legjobban várt játékai közé besorolta többek között ezt a játékot is. És hát nekem is nagyon megtetszett igazából a játék, picit úgy nézett ki, mint egy Space Engineers, csak picit felhasználóbarátabb, meg picit más a hangsúly, de alapvetően ugyanaz, hogy építgetünk elég széles körben dolgokat, elég széles lehetőségek között különböző dolgokat építgetünk, járműveket, stb. Alapvetően ez inkább a földi járművekre koncentrál, lehet benne repülőt is építeni, mint láthattátok az előbb, hogy ami lebeg vagy repül, de alapvetően inkább a földi járművekre koncentrálnak a dolgok. Szóval igen, már teljesen még megjelenés előtt óta követem, a játék január 20-án jelent meg, Steamen Early Access-es játék, szóval bőven fogják fejleszteni, meg is látszik rajta, már még vannak bőven gondok, meg hiányosságok, de már jelen állapotában is egész jól lehet vele szórakozni, és ez remélhetőleg drasztikusan javulni fog még a jövőben. Én nagyon remélem, hogy ennek a játéknak a fejlesztésére meg igencsak sokat fognak hozzátenni a játékhoz, igencsak bővítik, mert van egy-két dolog, ami nagyon fontos, meg rengeteg minden lehet bővíteni. Na jó, gyorsan rá is kanyarodva akkor arra, hogy miket építettük. Nyilván én is, mint minden ilyen játékos, először leraktam pár blokkot, de az első működő építményem az ez volt. A világ legprimitívebb autójánnél egyszerűbben nem is lehetne megcsinálni ezt a szerkezetet. Tényleg baromi egyszerű. Annyi, hogy itt van egy platform, azon egy irányító rész és egy motor, és itt két ilyen forgótengely ugye kerekenként. Itt elől van ugye plusz egy, láthatjátok, ez szimplán arra való, hogy a kocsit tudjuk jobbra és balra is fordítani a kerekeit. Nyilván hát ez elengedhetetlen, hogyha úgy rendesen is használni akarjuk. És akkor a motornak köszönhetően előre-hátra is tudunk menni, úgyhogy összességében látjátok, elég jól működik a dolog. Sikerül egy fát egyből meg is sütnöm. Nyilván messze nem egy tökéletes valami, de működik. Picit túl erősre raktam a motort, meg mindig, de se baj. Szóval igen, egy működőképes autószerű valami, 4 kerekkel van és gurul, nagyjából autó. Ja. A második építményem majd ilyen izék közül az ez volt. Ez jelenleg fejjel lefelé van, de ha kikötöm az érzékelőket, akkor mindjárt megtalálom. Nem is kötöm ki, megmutatom, csak az baj, nem igazán működik. Szóval, alapvetően ennek ugye az lett volna a koncepció, hogy láthatjátok hátul két hajtómű elől egy, ezek fenntartják a levegőben, és akkor lehet előre menni, meg itt elől oldalra menni. Igazából ennyi. Probléma az, hogy brutálisan instabil és baromi nehezen irányítható. És fel is borultunk. Igen, brutálisan instabil ez a jármű, és szinte teljesen irányíthatatlan, úgyhogy
Úgyhogy ez koncepció szinten nem feltétlen egy elvetendő ötlet, de így megvalósításban ez teljesen használhatatlan. Úgyhogy hát erről ennyit. Gyorsan kiszedem hajtóműveit, hogy ne repkedjen itt nekem feleslegesen. Így. Ok. Te egy picit még nyugalom. A következő, amit építettem, ennek egy picit tovább fejlesztett változata. Te vagy, igen. Az ez. Alapvetően a koncepció ugyanaz maradt, csak hátul most már kerék van, nem hajtómű, elől van két hajtómű, ugyanúgy egy jobbra-balra irányítós hajtómű, meg egy, ami előrefele tolja az egészet. Ez egy fél fokkal már jobban működött, ugye stabilabb volt a keréknek köszönhetően, de még itt is voltak problémák, gyorsan összekötjük és megmutatjuk. Eltűntek az érzékelők, valamiért elraktam őket. Ups, nem oda. Így. Lehet ezzel látjátok jobbra-balra menni, meg és fel is borultunk. Igen, ennek ennyi volt a hátránya, hogy szintén nagyon instabil. Egy fél fokkal már jobb volt, mint az előző, de még mindig baromira instabil volt. Picit elkezdtél oldalra dőlni, akkor egyből borult. Most sikerült mondjuk kétszer is nagyon gyorsan felborítanom, de szerintem látjátok, hogy mi ebben a fő probléma. Úgyhogy ki is kötjük. Így. Na, ennek egy továbbfejlesztett verziója volt ez, amit itt láttok. Kettő kereke van hátul, ez már ad ugye stabilitást. Bár ez picit elrontotta a látványt, mert ugye úgy lett volna király, ha csak egy kereke van, de igen. 2 rövidebb, 3 szélesebb. Úgyhogy szélesebb is ja, plusz még kapott egy motort is azért, hogy a hátsó kerekeknek legyen fékező ereje, mert én nem raktam fékező rakétát, a féket csak a kerekek csinálják. Maga a hajtásért nem a kerekek felelnek, hanem ez a thruster, bár a kerekek is besegítenek picit, de hogy alapvetően az thrusterrel van megoldva. Ezek főleg a fékezésért vannak itt. Szóval igen, ugyanígy látjátok, van a jobbra-balra thruster, stb. A lényeg az, hogy rövidebb lett, 2 kereket kapott, és szélesebb lett elől. Ezzel sokkal stabilabb lett maga a szerkezet. Gyorsan be is kötöm, és megmutatom. Ez úgy már kb. Használható kategória, legalábbis kezd ahhoz közelíteni. Úgyhogy ez már úgy kb. Használható kategória. Súlyozása az elején még nem tökéletes, de mint látjátok, ezzel már tudok menni. Elmegyek oda, meg visszajövök ide. Úgyhogy ez már úgy kb. Egy okés kategória, bár ha nagyon gyorsan megyek vele, akkor csinál érdekes dolgokat. Például most. De kerüljük ezt, és visszamegyünk. De hogy azért ez már egy használhatóbb szerkezet, sokkal jobban, mint az előzők. Csak kamerát nem csárom kezem. Mert sajnos ugye az irányítás jelenleg még elég macerás, W-vel kell gázt adni, viszont a beállított gombokkal, a 4-es 6-ossal kell irányt váltani, vagyis 2 kézzel kell irányítani, és harmadik kezem már nem jut a egérre, hogy a kamerát is mozgassa. Picit gyorsan mentünk, és felborultunk. Se baj. De ja, láthatjátok, ez már úgy kb. Egy használható koncepció. Ha nem is tökéletes, de ez úgy már működik. És akkor ezután jött az a terv, hogy nem kéne felborulni minden egyes alkalommal. Ups, ez egy elég jó tervnek hangzik. Ezután jött az a terv, hogy teljesen lebegőd, de nem 3 thrusteres, hanem egy szimmetrikus 4 thrusterest. Abból az első modell az már nincs meg. Az viszont egy olyan primitív modell volt, hogy nem is kell, szóval konkrétan irányító fülke sem volt, mert nem lehetett irányítani. Na mi van most? Mintha gyenge lenne az első thruster. Gyenge, mint kéne neki lenni. Eddig egész jól ment, most viszont elkezdett nagyon akadni. Na mindegy, már itthon vagyunk. Így. Gyorsan téged is kiherélünk, akarom mondani, leállítjuk a dolgaidat. De ez olyan, így felhúzod és így alulról kiszeded a izait. Szóval igen. Úgyhogy, ups, a kereket pont nem akartam kiszedni. Ezt gyorsan vissza is rakjuk. Bár nem itt nagyon használnám, de... Így.
És mi az, amit... Ez így jó. Szóval igen, a következő lépés az volt, azt nem hagytam meg, az végül le lett rombolva. Szimplán annyi volt, hogy körülbelül így nézett ki. Ennyi volt, és az alján voltak. És úgy volt, hogy itt volt 4 thruster és 4 érzékelő. Ennyi volt az egész konkrétan. Meg is építettem újra, csak nem kötöttem össze. Itt még 4 érzékelő, 4 sarkába is ennyi. Ugye ennek az volt a koncepciója, hogy ez ugye külön érzékeli a sarkokat, vagyis minden egyes sarokra oda érzékelő, az volt ezzel összekötve. Itt volt egy érzékelő, meg egy thruster, és az meg ezzel összekötve, így minden 4 sarkon. A lényege ugye ennek az volt, hogy szimplán csak lebegjen. Szerintem is volt rajta vezérlő ülés, meg semmi irányító, csak ennyi volt. Végül is lebegett, csak az a baj, hogy ez így instabil volt, és elkezdett egy picit jobbra-balra blabla elmenni a fenébe. Na, a következő lépés volt az, hogy ugyanilyen alapokon, viszont a thrusterek most már nem lefele néztek, hanem picit így oldalra fele, és ez már eléggé közeli állapotban volt ehhez. Szóval látjátok, így ezek oldalra fordulnak ezek a thrusterek. Na ez így nézett ki, csak még annak nem voltak vezérlő egysége, nem volt irányító, szóval nem volt több thruster, csak ez a 4. De az viszont brutálisan stabilan tudott hoverelni, jobban, mint ez. Az teljesen stabil volt. Ezzel a koncepcióval tényleg 5 percig itt hagytam, és ugyanott volt, amikor visszajöttem. Úgyhogy az egy nagyon jó, nagyon stabil szerkezet. Igazából, és akkor ennek a harmadik verziója, ez az, amit láttok. Ezt megspékeltem egy adag irányításra szolgáló egyéb dologgal. Sajnos így elvesztette egy picit a stabilitásból vesztett. Azért, mert ugye nem tökéletesen szimmetrikus, meg picit nagyobb, meg stb. Máshol van a súlypontja, blablabla. Ezek a nagy fémvackok itt a... Ups. Szóval ezek a nagy fémvackok, ezek itt eznek a tetején, ezek a súlyozásra valók. Egyelőre talán a játéknak az egyik legnagyobb hiányossága jelenleg, hogy a thrusterök, ezek nem állítható erősségűek, fix erősségűek, és ez egy óriási nagy probléma jelen esetben. Ugyanis ebből adódóan minden, ami repül vagy lebeg, az baromi nehéz rendesen megcsinálni, kisúlyozni, stb. Úgyhogy remélhetőleg minél hamarabb kapunk egy olyan verziót, egy olyan patch, egy olyan lehetőséget, hogy ezeknek lehet állítani az erősségét. A legideálisabb az lenne, hogyha állíthatod te is magad manuálisan az erősségét, de vannak ugye ezek az érzékelők. Itt is van, látjátok, ha alá megyek, be is kapcsol. Ez engem is érzékel, meg egyéb blokkokat, például a földet is, ugye ez alapján megy, hogyha közel van a földhöz, bekapcsol, és akkor megy. Távol, akkor nem. A lényeg az, hogy akkor lenne szerintem a legideálisabb, ha nem csak simán állítható lenne kézzel, vagy valami szerkezettel ennek a erőssége a thrusternek, de ha összekötöd egy érzékelővel, akkor azt is be lehessen kapcsolni, vagy úgy legyen beállítva alapba, hogy minél közelebb van az érzékelőzőhöz a blokk, annál erősebb a thruster. Úgyhogy az érzékelő és a thruster az együtt tud működni ilyen szempontból, hogy az erőségét tudja növelni. Ez baromi sokat segítene, mert ha ezt beraknák, akkor ez a szerkezet konkrétan tökéletes lenne, már ez. Szóval akkor nem lennének vele stabilitás meg egyéb gondok, hanem már ez a szerkezet közel tökéletes lenne. Igazából. Csak egy ilyen, hát idéző apróság kell. Mert játéktechnikailag ez elég nagy dolog, de mint használat azért ez egy elég apróságnak tűnhet így távolról, de hogy ez egy nagyon fontos dolog lenne, és nagyon jó lenne, ha ezt beraknák. Nos, hát igazából itt is tartok jelenleg. Ez a legösszetettebb és legjobban működő szerkezetem a játékban. És ezt már egy kézzel lehet irányítani. Bár picit macerásan meg, néha ez is fel tud dőlni. Bizonyos ugratásoknál. De összességében ez azért már egy elég jól kezelhető szerkezet. A súlyozás az még nincs tökéletesen megcsinálva, azzal még lehet apróságokat csinálni, de látjátok azért ez úgy már hát elég szépen tud menni. Ha nem is mindig, de megkerüljük ezt a nagy silószerű valamit, tartályt. De láthatjátok, hogy azért már egy elég stabil szerkezet, és viszonylag jól irányítható a többihez képest, legalábbis a többi hover szerkezethez képest, ugyanis ami így hoverozik, azoknak két dolog a hívás, ugye, vagy hát két dolog a nehéz, a stabilitás, meg az irányíthatóság. Ha nagyon jó stabilitása, akkor nagyon rossz az irányíthatósága, és fordítva. Úgyhogy próbáltam itt egy átmenetet képezni. Szerintem elég jól sikerült ezzel, elég sokat vacakoltam már. De végül szerintem elég jól megcsináltam.
Úgyhogy igen, így alapvető bevezetés ennyi, mert jelenleg ennyi mindent csináltam. Házakat én nem nagyon építek, meg ilyen mekeket, meg ilyeneket, majd talán valamikor igen. Most egyelőre ez a levegő hover cucc az, ami engem foglalkoztat, és ebből fogunk az első részben csinálni egy nagyobbat, jobbat, újabbat. Itt az alapok már megvannak. Láthatjátok, már csak az alap nagyobb, plusz az alap már fémből van. Ami mondjuk lehet, hogy hiba, ezt még át kell gondolnom, sőt valószínűleg át fogom rakni erre az anyagra, ugyanis ez az anyag, mint láthatjátok, light, a fém pedig heavy. Szóval a fémet azt súlyozásra szoktuk használni. Úgyhogy valószínűleg ezt majd még átrakom ilyen light anyagra, nem pedig fémre, de ez majd az első részben ott fogjuk megépíteni. A lényege az lesz, hogy ugyanezen a koncepción fog ez is alapulni, hogy így kifele fordulnak a thrusterök, és emiatt befele hajtó erő miatt sokkal stabilabb lesz a szerkezet, mintha csak lefele fújnának. De annyi különbséggel, hogy több lába lesz. Ennek ugye 4 van a 4 sarkába. Ennek 6-ot vagy 8-at tervezek. Maga az egész szerkezet nagyobb lesz. És 6-8 lábat tervezek neki. Két koncepció él a fejemben, még nem döntöttem, hogy melyiket csináljuk. Az egyik az, hogy ugyanígy a 4 sarkán vannak, de egy sarkon nem egy van, hanem nagyobb a sarka, és több thruster fér rá. Úgy tervezem magát a koncepciót, a megépítését, hogy lesz egy olyan pár, valószínűleg 4 darab thruster, ami folyamatosan üzemel, mindentől függetlenül. Viszont azok a thrusterök még nem lesznek elegendőek ahhoz, hogy magasra tartsák a szerkezetet, azok pont annyira lesznek elegendőek, ez lesz a nehéz része, ki kell úgy súlyozni, hogy az a 4 thruster pont annyi felhajtóerőt generál, hogy éppen hogy csak lebegjen a jármű, szóval, hogy magától ne ugráljon, mert látjátok, hogy itt sokkal nagyobb az erő, mint kell, és így fölmegy, ugye elkezd emelkedni. Azt úgy akarom megcsinálni, hogy magától ne emelkedjen, az tökéletesen ki legyen súlyozva, hogyha az a 4 ott van. És, mert látjátok, itt folyamatosan föllemegy, és így kibekapcsolgat. És abból adódóan, hogy ez a 4 tökéletesen egy helybe fogja tudni tartani, a maradék thruster, amit pluszba rárakok, azokon túl, szóval meg lesz ugye a 4 thruster, arra még rárakok ide a szélekre még egyeket, mondjuk, vagy előre, hátra, vagy oldalra, jobbra-balra, valahova még rárakok, és azok fognak a stabilitásért felelni, hogy azok már érzékelővel ellátottak lesznek. Vagyis lesz 4 fix thruster, ami folyamatosan megy, és lesz másik 4, ami érzékelővel ellátott, és csak akkor megy, hogyha a jármű azon része, ahol az van, az ugye közel ér a földhöz, és érzékeli a földet, és akkor bekapcsol. Ettől remélem az, hogy a stabilitása kifejezetten jó lesz. Ugye maga a szerkezet sokkal nagyobb lesz, mint az előző, ebből adódóan nagyobb lesz a súlya is, és ebből adódóan... Ez mondjuk szimmetrikus... Nem is kell feltétlenül szimmetrikus, hosszúkás lesz így is, úgy is. Szóval igen, ebből adódóan remélem én azt, hogy jól fog működni a szerkezet. Ide 2 elég lesz. Szerintem mellé. Na. Itt is 2 elég lesz. De ennek most nem fogok nekiállni, ez erről fog szólni majd az első rész. Az első pár rész, még nem tudom, attól függ milyen hosszú lesz, hogy ezt úgy kb. Megépítjük. Ja, csak hogy lássátok, hogy mire számíthatok, meg hogy maga a játékban mire lehet számítani. Ugye, mint mondtam, még lehet rengeteg mindent csinálni, mekeket, házakat, stb. Lépegetőket, meg hát főleg földi járműveket, lehet sínt lerakni, vagyis hát ilyeneket, meg ilyeneket, és akkor lehet olyat, ami azon megy. Úgyhogy vannak érdekes dolgok, na meg persze van WC papír, mert miért ne? Szóval vannak benne érdekes dolgok, lehet belőle érdekes dolgokat építeni, de én egyelőre maradnék ezen az alapokon. Még gyorsan ezt végigmutogatom, szerintem akit érdekel, bár ha megveszi a játékot így is meg tudja csinálni, de akit érdekel, itt van az alapirányítás, nyilván VSD, Sprint, Jump, Crouch, alap, dolgok, inventory kezelés. Igen, itt van olyan, hogy pozíció, változtatás, Q-val tudjuk forgatni, ezt így csináltam már, bla bla bla, kitörölni, meg húzni dolgokat, úgy lehet, hogy lenyomva tartod a balegér gombot, a törlésnél meg a jobbat. Itt a különböző dolgok, hogy mire valók, szintén ugyanaz. Itt megmutat egy nagyon alapkocsit, még az enyémnél is primitívebbet, mert annak még nincs felfüggesztés, az csak szimplán egy stabil kockadarab. Működik az is, de hogy ez még az én legkezdetlegesebb, primitívebb kocsimnál is egy primitívebb verzió. Itt megmutatja, hogy működnek a forgó dolgok.
motorisztikusan lehet, ugye van ez a forgató szerkezet, ez egy nagyon hasznos dolog, ezzel is lehet meg magával a vezetőüléssel, itt megmutatja, hogy a lift hogy működik. Igen, motor beállítása, kerekek forgatása, és hát ezek a forgóvackok forgatása. Az engine. Azon is gondolkoztam amúgy, hogy így olyan thrusteröket kéne csinálni, amik ilyen forgó dolgon vannak, és így lehetne irányítani az egészet. Ez majd valószínűleg olyan már többedik rész lesz, hogy ezt nem a következő projektnél fogjuk megoldani, de van egy koncepció milyen is. Az inkább ezeknek a továbbfejlesztett verziója lenne. Ezeknek a továbbfejlesztett verziója lenne, az, hogy ilyen forgatóval csináljuk meg eleve a thrusteröket is. Szóval igen, itt az engine erősségét mutogatja, hogy be lehet állítani, hogy kell összekötni egy autót. Itt mutatja a thrusteröket, milyen funkciók vannak, van kapcsolós, rákötöd, akkor a W-vel működik, meg van gombos, meg érzékelős. Ugye mi főleg az érzékelőset használjuk, de a gombosat pedig az irányításra. Switcheset majd fogunk használni a következő projektbe, ugye amikor non-stop be kell, hogy kapcsolva legyen, ahhoz switch kell. Itt meg egy alap, szintén forgatásra alkalmas dolgot mutogat, itt szimplán egy ilyen ajtót. Igazából ennyi. Úgyhogy ja, ez csak egy ilyen gyors bevezető volt, most ez nem egy tutoriál, mint ahogy régen csináltam, szóval nem fogok végigmagyarázni mindent nagyon aprólékosan, nagyon részletesen. Akit érdekel, vegye meg a játékot és tapasztalja ki ő maga. Én egyelőre nem tervezek tutoriát, ha majd úgy néz ki, hogy nektek nagyon tetszik a sorozat, és én is úgy látom a játékot, hogy nagyon bejön nekem és sokat játszok, akkor elképzelhető, hogy lesznek tutoriálok és részletes dolgok, de most én nagyon tutoriálokat nem tervezek, úgyhogy ilyennel kapcsolatban is nagyon írjatok. Ha megveszitek a játékot, ti magatok ki tudjátok tapasztalni, én is, amit tudok, azt egy-két gyors videócskát megnéztem a neten, plusz én magam tapasztalgatom. Ez a játék amúgy is arról szól, hogy ki tapasztalsz dolgokat. Úgyhogy, ja. Nos, hát akkor várom visszajelzéseitek, kíváncsi vagyok, és akkor majd az első részben is nekiállunk ennek a szerkezetnek. Ott majd találkozunk remélhetőleg veletek. Addig is sziasztok!